Emberek 10, 9, Küldjétek! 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 benne van a sörben a virsli? Nagyon profi. Jó. Néztem, hogy hova tűnt a virsli ilyen gyorsan, de sörös virsli. Mégis egy helyre megy, tehát teljesen rendben van. Igen, állva eszik, ezt engedik a szabályok, és már mégis van egy etap. Nagyon jó, jöhet ide a második adag, közben, hogy ezt számolják. Hát van, aki ugye elbeszélget, csak vacsorázni jött. Nézzük, mennyire veszik ezt komolyan a versenyzők. Egyelőre nekem úgy tűnik, hogy az 1-es és a 2-es asztalnál, vannak az igazi rutinosok, és hát ugye ez a felállás, ez tényleg jó, hiszen többféle a gyomorba. Ez nem egy hülyeség, tehát egy nagyon profi versenyző. Ki fogadott rá egyébként? Jó nyomja egyébként. Ja, bocsáss meg. 10 perc van hátra, 10 perc van hátra. Ja, 9, bocs, jó. Majd én néha benyomom, hogy hány perc van hátra, jó? Jó. Őrület. Annyit szeretnék... És fél adag a rekord, ami ugye 18 darab virslit jelent, és közel 2,5 liter sör. Annyit szeretnék mondani, hogyha valaki esetleg tényleg kitapcsol, és hány az mínusz